Következő fellépőink a szomszédos Pétfürdőről érkeztek hozzánk, köszöntsék sok szeretettel a Cseberveder táncműhelyt. Ennek a nagyszerű csapatnak már a neve is hordozza azt a tipikus, hamisítatlan magyar népi humort, ami az egész közösségüket jellemzi. De ne tévesszem meg senkit a játékos név, a színpadon ők a legmélyebb alázattal és hihetetlen precizitással képviselik a hagyományokat. Ma délután a néptáncosok egyik legkedvesebb és egyben legnehezebb vidékére, az erdélyi mezőségbe, azon belül is válaszútra kalauzolnak el bennünket. Készüljenek fel a méltóságteljes, gyönyörű, sűrű csárdásokra és a mindent elsöprő ritmusú friss táncokra. A virtuóz talpalávalót természetesen élőben húzza nekik a zenekar, fogadják tehát sok szeretettel a pétfürdőieket, színpadon a Cseberveder és a válaszúti táncok, felkészülnek az olaszfalusi őszikék.